Áronék csapata vezet 4-1-re. A Lakers-től Kocka Patrik dobott 1 gólt. Igen, Varencének így gondoltam előszörre. Átvette a vezetést a Áron csapata. Na! Kocka Patrik második gólt a Lakers-től. Soha! És akkor Áronék dobtak gólt? Nem, most. Gyerünk, Áron! Öt-kettőre vezet Novák Áron csapata. Nagyon... Nem tudod, ezek közelem, mert még elhúztak. A Lakers a sorba sincs mögötte. De átvette a Lakers a meccslabdát. Mindig a félképezem, ahol Áron van. Lili, játszhatunk hóföltöket. Oké. Ezért ki a gazdad? És nem volt gól, másodjára próbálkozott a Lakers. Ott ül a hangos bemondó és a bíra. Egy rajongó felszaladozik! Másik rajongó! Most itt Áron meggyergőt. Hol? Áron elkezdte a labdavezetését, és indul! Gyerünk, Áron! Lékes már másodszor próbálkozik megint, de nem sikerül. Kocka Patrik átvette Áron a labdát, és elegáncsolta Péter. Olyan Márté viszi a labdát. Gergőnél a labda, Gergő visszapasszolja Olá Máténak. Olá Máté megpróbálkozik lezára dobni, de nem sikerül! Áronnál a labda megpróbál gólt dobni, de nem megy. Kocka Patriknál a labda a durvaság királyánál. Itt a